Hamarosan olyan új kressz szabályok lépnek életbe, melyek a közlekedés napszámosait, a legkiszolgáltatottabb közlekedőket, a gyalogosokat fogják érinteni. Ezektől a régen várt módosításoktól az illetékesek az egyre szaporodó gyalogos balesetek csökkenését várják. A leggyakrabban előforduló gyalogos balesetek közé tartozik a gyalogos kisodródás, melyet a helytelenül megválasztott gyaloglási sebesség okozhat, súlyos horzsolásokat és karcolásokat okozva az éles kanyarokban kisodródó, felelőtlen gyalogosok számára. Tipikus gyalogos balesetnek számít hazánk járdáin a figyelmetlen, sokszor agresszív előzés, melyből kifolyólag a személyi sérüléseken kívül gyakran jelentős anyagi károkat is okoznak a házfalaknak ütköző járókelők. Az utóbbi időben ugrásszerűen megnövekedett az utcasarkokon előforduló egymásba gyaloglások száma, melynek okát a figyelmetlen, sokszor felelőtlenül könnyelmű gyaloglási szokásokon kívül a túlontúl liberális, fehér foltokkal tarkított közlekedési szabályokban kereshetjük. Az új kressz szabályok ezeket a fehér foltokat kívánják eltüntetni. A gyors gyaloglást szigorúan tiltó rendelkezéseken kívül az új, módosított kressz szerint a jövőben gyalogost csak karjelzéssel történő indexeléssel előzhet meg. Az állóhelyzetből induló gyalogosokra hasonlóan szigorú előírások lesznek érvényben. A gyalogátkelő helyeken történő áthaladáskor a közlekedési lámpákon látható gyalogos ábrázolások lesznek az irányadók a járókelők jobb felismerhetősége érdekében. Új elemnek számít a gyalogos parkolás. A gyalogosnak megállni tilos táblák kompenzálására gyalogos parkolók létesítése várható. Szerkesztőségünk a továbbiakban is figyelemmel kíséri az új szabályokat, melyekről rendszeresen beszámolunk kedves nézőinknek.